Hogyha még így is lehozzák. Mm. Oké. Na, gyerünk, liga, Gyerekek, liga, nem liga. hozzák le, hát vesztettünk mi valaha? Ez lesz a szövegünk. Liga, liga, oliga. A gól, jönne. Jó, liga, oliga, ott a gól, gyerekek, első gól, 7 másodperc megy, liga, oliga, Liga, oliga. jók vagyunk, volt az oliva. Ki tudnánk találni. Azaz, liga, oliga. Jók vagyunk, mint az oliva, ennyi. Ott a gól, ott az gól. Jó, ne. Nem, gyerekek, mi ez? Jó. Szép volt. Mi a Halló! Hát meg csak meggyalogattam a labda alját, és nem érzékelte. Figyelj, Brandon! Ez az! Őket. Megint szipolyozzák a Nortont. Mindjárt egy évtizedre elbűtolom. Látszik is, hogy mondjuk a TikTok szvet, szóval nem is Rocket League szvet, úgyhogy... Hát akkor nem lesz addig gond, nehogy örüljön az edző. Na mindegy. Ilyen, arra a defenzeket ilyeneket akarok látni, amiket most csináltam, ilyeneket. Na gyerünk, liga. Na, gyerünk. Jók, mint az oliva. Igen. Jó kezdés. Vicceltem, szar. Nagyon szarult. Jó, az gól! Jó, nem? Mindkettőtök vissza. Ne, gyerekek, és berúgják, ne üts itt a bedől kapu. Brandon, ne, úgy van? Azaz, gyerekek! Nincs veszve. Itt a válasz. Nincs veszve. Kinda. Jó! What a szív igazából. Tehát, hogy így. Gyerekek, ne. El ne basszuk, jó? Let me leave, Murph. Don't let me leave, Murph. No! Mit csinálsz? Figyelj, mit csinál? Figyelj! Passzolok. Figyelj! Rugom, és oda passz! Megszakadtunk. Liga, oliva. Látom. Mi történik a csapatommal? 5 gólos csapattársakat szerezni. Vagy 5 gól, olyan a csapatom, hogy 5 gólokat rúgnak. Jó. Nagyon szép. Nem veszíthetünk. Nem lehet, gyerekek. Egy percünk, ez annyira. Ez még elég egy egyenlítő gólra. Korrigáljuk ezt a helyzetet. Nem veszítetjük el a ligát. Gyerekek! Miért érsz bele? Hát... Meg gólt tudnak, majd nem érsz oda időbe. Jó, ennyi vesztettünk. GG. Gyerekek, 10 másodpercig mindenre elég. Mondom arra, hogy mi hozzuk. Kirúgnak. Hát, az tényleg nem elég. Jó, nem van. Nem. Marci, ez kurva önkorra hagyd meg. Annak rúgni. Breaking news. Benedek was fired from his coaching position after his team performed poorly in the league. However, there is talk that he might be given one last chance. In today's league match, we witnessed an extremely unlucky own goal. It truly took a lot of bad luck to make that happen. Benedek, the coach, was very angry, as he feels that Marcy's mistake played a big role in him losing his job. That's all the news we have for today. Goodbye.